Ugyanúgy, ahogy vannak felelősek itt a világban is, egy országban van pénzügyi miniszter, oktatási miniszter, energetikai miniszter, és így tovább, akkor az univerzumnak és a irányítást intéznek ugyanúgy miniszterek. És a halál ez nem ilyen véletlen dolog, ami most lesz, ami lesz, meghaltunk, hanem törvény alapján történik, és itt is van egy személy, aki halál ügyért felelős, miniszter, Yamaraj, és ő által van intézve, mi lesz lélekkel, miután meghalt, vagy elhatta a testét, hova fog kerülni, az a Yamaraj bizonyos törvények és események után fog ítéletet hozni, pozitív vagy negatív, de személy fog dönteni, hogy hova megyünk. Általában ő semleges, nem részre hajló, hanem az szerint cselekszik, amit mi megérdemeljük.